élvezhető. Így van, élvezhető, igen. Igen, voltak azok. Ahhoz képest, hogy nem volna, hogy egy-egy. Jó, majd ez a spanyol autó, spanyol osztrák vele. Aztán éjjel ugyanaztán Portugál voltál. Hát ez az. Igazán itt semmit se 100%. Most én is már. Most arra mondom neked, hogy így értem. Már csak úgy rakunk valami tudatőnek, Brazília, Észak-Góla rendületet. Szóval annyira a lényeg az, hogy rövidet készülök. 3 lett a Lufthansa, ami másodikra, mármint amit én raktam, így nem csak ott első, de viszont a 3 egyértelmű, nagyon sokan megtettük. Szóval én 30 ponttal maradtam el az elsőtől, az a 3 meccsbe jött, nem a 3 között elsőtől, mert akkor már 3 meccsről. Akkor mivel ő 15 pontot lesz, neki 15-ot meg, szóval minden akkor is az ennyi. Szóval végül sem minden úgy kérdeztem valakit, hogy milyen helyzet álltok be hülyeség. Én azt mondtam, hogy amíg várjuk, hogy akkor szarul viszont a találkozó. Ja, alig várom, hogy ide jön, mert alig várom, hogy itt menj. Mindegy, azt mondja, hogy akkor nem nehéz be kell, hogy fogjuk dolgozni. A lényeget mondom, figyelj, akkor mi még jövő héten megyünk dolgozni. Utána van úgyhogy jövő héten, ha nem lesz ő, jövő hét csütörtök. Én azt sem tudom, hogy dolgozni. Ja, nem, már csak a pihenőre akarok elni. Hát figyelj, a jövő hét úgy van, hogy este felé ilyen 5-6 óra körül, hogy nem csak azért, mert ezt a kezdőnek nem csak nem tud így csak akkor a Lizáé bírva is megnézett, hogy 6 óra körül. Úgyhogy inkább akkor lelenne a meleg is, mert mit tudom én, és 5 óra körül még minden 2 óra alatt, nem 2 év, 8 alatt, hogy azért 9-10 óra alatt igazából tudom meg. Na. Oké, akkor ott én is beixelem. Jó van, aztán majd meg a melóban esetleg őt megbeszéljük még. Oké, királyság, jó gólok vannak az utolsó, még a kommentátorok is azt mondják, hogy olyan fordulatok vannak benne, hogy azt hívják. Mondd el 2-0 itt most